Tehát Ukrajna nem Magyarországgal áll háborúban, Oroszországgal. Tehát neki a keleti irányú határán lévő drónokkal kéne foglalkozni, itt NATO tagállamok vannak. Ukrajna hátországa biztonságban, hát innen nem támadja meg senki. Nem tudok, hogy a lengyelek, a románok, a magyarok vagy a szlovákok meg akarnák, vagy a bulgárok meg akarnák őket támadni. Tehát ez egész, ez egy kamu dolog, hát semmi jelentősége nincs. Én a minisztereimnek hiszek, de tegyük föl, hogy néhány méterre berepült volna, és akkor mi van? Ukrajna nem egy független ország, Ukrajna nem egy szuverén ország. Ukrajnát mi tartjuk el? A nyugat tartja el, mi adjuk a fegyvereit. Nem szabad úgy viselkedni a Ukrajnának, mintha egy szuverén állam lenne. Hát ő elvesztette a területének 1/5-ét az oroszokkal vívott háborúban, elvették tőlük az oroszok. Ott a szuverenitás véget ért. A maradék területet mi tartjuk el? Hát ha mi úgy döntünk, mármint a nyugat úgy dönt, hogy holnap reggel nem adunk egy forintot, csak Ukrajna bezárja a kész, vége, megszűnt. Kicsit komolyabban kellene ehhez viszonyulni. Most 2, 3, 4 magyar drón, ami vagy átment, vagy nem az az ügy, amivel szerintem az ukránok itt nem az ellenségeik vannak.